Majális május 1-én, a hagyományos keretek között azonban új helyszínen. Idén Széphalomra, azon belül is a Kossuth kertre esett az önkormányzat és a Kossuth Lajos Művelődési Központ választása a rendezvény helyszínéül. Szamosvölgyi Péter köszöntőjében többek között a helyszínválasztásról is szólt. A helyszín ideális, a befogadó képessége fantasztikusan nagy, a infrastruktúra, a vizes blokk rendelkezésre áll, és hát a parkról meg ne is beszéljünk, tehát a zöld terület, a rendezettség az eleve adott. Tehát minden megvan, még ebben a pillanatban az időjárás is jó, tehát ahhoz, hogy egy szép és jó rendezvény legyen. A város polgármestere ezen az ünnepen is a legsarkalatosabb kérdésnek a munkahelyteremtést tartotta. Van egy nagyszerű pályázati lehetőségünk, ami a maga módján egyedülálló az országban. Mi egy bizonyos fajta investíció esetén, tehát fejlesztés esetén, és egy bizonyos számú munkahelyteremtés esetén pályázati úton egy részét az iparüzési adónak visszajuttatjuk a vállalkozónak, és ez a kisvállalkozóra is igaz, a középvállalkozóra is, és az új munkahelyteremtő nagyvállalatra is. Ennek az az eredménye, hogy komoly megtakarítás keletkezik a befektetőnek, és ez nem egy évig tart, hanem több éven keresztül. Mi a magunk részéről, bár szegény a város, mi megadjuk a lehetőséget, az elvi lehetőséget a munkahelyteremtésének. A sátoraljó újhelyi majális díszvendége Szűrös Mátyás egykori köztársasági elnök volt, aki 1990-ben kikiáltotta a harmadik magyar köztársaságot. Ő megfogalmazta május 1-je 21. századbeli jelentőségét. A dolgozó embernek, a munkás embernek és a munkának kell, hogy legyen az ünnepe, abban az értelemben, hogy ilyenkor sorra kell venni az emberek helyzetét, hogyan alakul a szociális követelményeket, és orvosolni. És hát emellett ez a pihenés napja is a dolgozók a munkások számára, hiszen ilyenkor felvonulások vannak, és főleg majálisok. Szűrös Mátyás emellett a magyar kormány által elfogadott új alaptörvényről is beszélt, mely segítheti Magyarországot a megújulásban. Az erkölcsi követelmények előtérbe kerülnek. A preambuluma, ugye, az mindjárt egy nemzeti szellemiségű történelmi összefoglaló, és a kereszténység szellemében fogant. Tehát itt a történelmi követelmények, a mai valóságnak a követelményei, illetve a kereszténység eszméi összefüggenek, és ebből egy jó erkölcsi alap alakulhat ki. A köszöntőket követően mazsorett és táncbemutatók, valamint Varga Gábor, Gabriel előadása szórakoztatta a megjelenteket. Zavarból lett az őrült vadrománc.